Sziasztok, sziasztok! Ez pedig egy információs, összefoglaló videó arra, annyi fog történni az év második felében. Most azokhoz szeretnék szólni, akik nem kattintottak rá a videóra. Mert hogy nem gameplay. Léci! Ez nem fog kihallatszani a videóból a borítóképen nem. keresztül, de léci, mert ez fontos. Vagy olyan borítót sem, hogy léci, kattints rá. Mondjuk azt meg lehet oldani. Na, akkor sikerült. Szevasztok, mi a helyzet? Szóval, össze szeretném foglalni azt, hogy az év hátralévő részében mi vár ránk, mert egy kicsit ijesztő, mert egy kicsit félelmetes, de majd meglátjuk, és úgy gondoltuk, hogy beszélnünk kell róla, mert az a baj, hogy mi egész nap beszélünk róla, csak nem látjátok, mert ugye streamelünk, amit nem néz senki. Igen, amúgy így van. Ez nagyon fontos. Illetve hát az egyetlen gyakorlatilag létforma, aki hall minket, ez az a kalapáló csávó itt lent. Igen, de ő minden szavunkat hallja, jó? Így van, és direkt azt csinálja, na most tudj, próbálsz beszélni, bazd meg! Nem, úgy nem. De ahogy elkezdünk beszélni, rögtön galapálunk. Abban a pillanatban. Srácok, rettentő sok mindennel csúszásban vagyunk, főleg a bontási munkálatok miatt. Iszonyatosan nagy a hangzavar, néha a streamekben is belehallatszik, emiatt van az, hogy nagyon nem tudjuk elkészíteni a videós formátumú témáinkat, mert belehallatszik, és ez rendkívül igénytelen, nagyon rossz. Igen, és hogyha lemaradtatok a tech videónkról, amivel erről beszélünk, mert előfordulhat. A lényeg az, hogy gyakorlatilag alattunk bontják a szintet. Így van. És ezért egy jó ideje tart, úgyhogy ez van. Ugye ez az oka annak, hogy nagyon sok előre felvett tartalmat nem tudunk elkészíteni, mert nem akarjuk, hogy rossz legyen a minősége. Ja. Na de, mi fog történni augusztus 1-től? Igen. Nagyon jó. Amik izgalmas, érdekes dolgok. Ami műsor szinten mindenféleképpen fontos, az az, hogy folytatódik a Time Out Podcast, ahogy a vendégeket be tudjuk szervezni, és az időpontokat meg tudjuk oldani, úgy folyamatosan lesz az év hátralévő részénk. Így van. Nem újraindul, hanem folytatódik az Ezt Nézd Meg sorozat. Amiben nagyon sokan kérdeztetek. Így van, kicsit át fogjuk szabni a menetrendjét, de ez is többek közt a bontási munkálatok miatt volt, többek közt a magánéleti dolgok miatt volt, vagy én sem voltam, stb. Így van. Szóval ezeknek mind meg volt az oka, nem azért, mert... Értitek? Szóval ez mindkettő folytatódik, és megy majd mindenféleképpen tovább. Igen. Amire fókuszálni fogunk, ugye rettentő sok gameplay tartalom lesz ugye az augusztus és a szeptemberi hónapban. Hát kezdődik az őszi szezon. Így van, szóval a szezonunk, amikor a legtöbbet szoktunk gyakorlatilag streamelni és valat feltölteni. Ami augusztusban ugye a játékokon kívül lesz, az, hogy felkészülünk arra, hogy többen leszünk. Ezzel igen. kapcsolatban még fogunk beszélgetni. Igen. De az a lényeg, hogy jelenleg még körülbelül az ilyen 10. percig a videónak még egyáltalán többen leszünk. Itt a csatornán, erről már beszéltünk nektek, erre fel kell készülnünk, ez időbe telik, befektetésbe telik, rendezkedésbe telik, stb. Nekünk is fel kell készülnünk rá. Uh-huh. Miért készülünk ennyire, és miért fontos az, hogy többen leszünk? Több szempontból is fontos, uh-huh. több mindenre lesz időnk. És ezt nem arra szeretnénk fordítani, hogy ne csináljunk semmit. Tehát ez nagyon fontos, hanem arra, hogy még több dolgot tudjunk nektek csinálni. Ez azt jelenti, hogy a tech tartalmak, és ezzel kapcsolatban még beszélgetünk, is hát visszajönnek tempóban a csatornára. Vissza. Gyakorlatilag nem akarom azt mondani, hogy gyakrabban lesznek, hanem annyi lesz, amennyi csak lehet. Tehát igen, de amúgy hát gyakrabban is lesznek. Nyilván. Igen. Nyilván, de amennyi csak lehet. Ezt mindenképpen szeretnénk egy kicsit revitalizálni, mert ugye nyilván mi is érezzük, hogy ezzel probléma van, de nem tudunk szétszakadni. Nem. Úgyhogy ez újra fog éledni, ezt tuti. Így van. Másik nagyon fontos dolog az, hogy nagyon sokan azt hitték, hogy vicceltünk, amikor ezt mondtuk, de egy másik műsor szerkezetet akarunk összerakni a The VR Streamek official csatornán, ami úgy fog gyakorlatilag kinézni, hogy hát szerintem akik itt vannak régóta a csatornán, akik nem olyan régóta vannak itt a csatornán, és akik most jöttek a csatornán is tudják, hogy gyakorlatilag az egyetlen dolog, amit kérnek tőlünk az emberek, az, hogy ne töltsünk fel ilyen hosszú padokat, mert nem tudják megnézni. Ez gyakorlatilag úgy néz ki, hogy valaki egy egész pizzát nem tud megenni, csak a felszeretelik. Igen. Ha kértétek, megcsináljuk. Szóval gyakorlatilag megpróbáljuk megoldani azt, hogy minden VOD természetesen számozva, sorrendben és playlistben körülbelül fél órás darabokban legyen feltöltve a VOD csatornára, azért, hogy kicsit úgymond rendszerezve tudjátok tolni. Sokan mondták azt, hogy például mobilneten néznek és elkezdi betölteni a YouTube videót nagyon sokáig, ami szavarja őket, vagy nem jegyzi meg a YouTube lejátszójuk azt, hogy hol tartottak. Amit nem értünk, hogy de mindegy. Ez így igaz. Igen. Viszont, hogyha így fel lesz darabolva a VOD és be lesznek számozó borító alapján, akkor az előzményeitekben mindig látni fogjátok, hogy hol tartottak, és tudjátok folytatni. Megmondom őszintén, srácok, hogy én és Jani se érti, hogy ez miért ilyen, tehát miért volt ennyire fontos, vagy hogy De tényleg annyira régóta kérik már ezt már tőlünk, hogy így lesz. Most már megcsináljuk. Így van. Szóval ez mindenképpen meg lesz, nagyjából ez szeptembertől várható. Így van. Hogy ez így létre fog jönni. És így próbálunk meghaladni az év hátralévő részében a tartalmakkal, mindennel, amit eddig csináltunk, és még több streammel. Nagyon reméljük, hogy
Az a tervünk is bejön, hogy a social platformjainkon, legyen az Facebook, Twitter, illetve Instagram is sokkal aktívabbak tudjunk lenni, és információkat közölni veletek, mert mi is rájöttünk arra, hogy a legjobb az, amikor folyamatosan kapjátok az infót, mert akkor mindenki tud mindent. Igen, hát nagyjából, legalábbis egy nagyobb része az embereknek tudja. Így van, és kevesebb a félreértés. Igen, és az az igazság, hogy ezt annak köszönhető majd, hogy bővülünk. Így van. Tehát az új kollégának az egyik legnagyobb feladata ez lesz. Így van, hogy ezeket a dolgokat összébráncsa, és nagyon-nagyon királyó tudjunk úgy működni, hogy ti is tudtok mindenről. Az új kollégát természetesen meg fogjátok ismerni, attól függetlenül, hogy a háttérben fog dolgozni, nyilvánvalóan meg fogjátok ismerni, mert mi is mindenképpen szeretnénk, hogy tudjatok. Nem, hogy ő is szeretné, még ezt nem beszéltük meg vele amúgy. Hát azt mondta, hogy elvállalja a munkát, szóval mindentől kezdve... Nem minden, hogy beszoktad. Igen, ez beszoktad. Van neki feladatok, ez van, érted? Ennyire egyszerű, igen. Érted? Tehát tudod, érted, most a pékségbe szállítasz ki, azt mondja, hogy négy kell kelni, ó, nem hát igen. Itt kemény feladat van. Feladat van. Szerepelni kell. Másik fontos dolog, srácok, amiről mindenképpen szeretnénk, hogy tudjatok azért, mert mindig is így csináltuk. Ja. Nyilvánvalóan a bővüléssel együtt nekünk rettentő sok eszközre van szükségünk újfent, illetve ugye az új kollégának is meglesznek az igényei, stb. És ismét több energiát és több mindent kell belefektessünk csatornába, mi sosem fogunk bánni, mert nektek csináljuk. Ezért új szponzorok és új együttműködések is lesznek a csatornán. Jelenleg tudjátok, hogy vannak együttműködéseink, hosszú távú együttműködéseink jelenleg is, ugye mi főleg a Predator márkával, amit ugye az Acer képvisel, dolgozunk együtt, illetve a Telekommal, akinek a helyet is köszönhetjük. Ezen kívül lesznek új együttműködéseink. Annyit tudunk mondani nektek, hogy ezek legnagyobb részben YouTube-on, illetve Instagramon fognak előfordulni. De majd találkoztok velük, és majd... Meg szerintem Twitch-en. Meg Twitch-en is, de ott sem úgy, hogy tehát egy külön ilyen megszakított dolog. Ja, nem. De ezeket majd mondjuk nektek, hogy mikor, nyilván bejelentettük az előzőeket is, és most is be fogjuk ezeket. És ismertek, hogy minket nem várunk el hülyeségeket, szóval nem lesznek zavaróak szerintem. Természetesen, és továbbra is ugyanúgy fogunk működni, mint eddig. Uh-huh. Csupán, hát tudjátok, a nagyobb falathoz nagyobb kanál kell. Pontosan így van, ja. És utána is érkeztünk ugye egy nagyon nagy problémához, amit ugye említettem nektek streamben, hogy én egyébként hájtok. Szóval Jani kitalálta azt a fasságot, nem amúgy nem. Együtt találtuk ki, de főleg én. De nem amúgy, szerintem együtt találtuk ki. Igazából ez egy triviális dolog, amit igazából Jani mondott ki. Igen. A csatornával kapcsolatban. Én meg nem tudtam neki állat mondani, mert hogy na mindig ez van. A lényeg az, hogy ugye egy hatalmas töréspont és perváltozás a költözési csatorna életében, illetve az, hogy bővülünk. És hát tudjátok, hogy van ez? Ha az ember már kitágult, akkor éljen a helyzettel, igen. Így szokták mondani, úgyhogy nem annyira biztos az, hogy csak egy emberrel fogunk bővülni. Igen, lehetséges, hogy kettővel. Ugyanis az a helyzet, srácok, hogy a tech csatornára keresünk egy ember. Így van. Szeretnénk segítséget kérni, nem segítséget kérni, hanem gondolkoztunk abban, hogy nyilvánvalóan rengeteg munka lesz, még úgy is, hogy hárman leszünk, uh-huh. Úgy is több munka lesz, hogyha minden tervünket szeretnénk megvalósítani, mind a hármunkon. Igen. Egyébként. És attól féltünk csak, hogy ugye ez a műsorminőségek, az előre felvett műsorminőségek rovására mehet, mert például úgy készítünk el egy műsort nektek, mint most, hogy le vagyunk izadva, mint a kurva templomba, mert pakoltunk meg ilyen hülyeséget, tehát ezt nem szeretnénk. És pontosan ezért ugye a harmadik emberünk ugye háttérben fog dolgozni az első időszakban, utána pedig valószínűleg már kamera előtt is. Viszont ez a negyedik ember, aki kérdőjeles, viszont nagyon kíváncsiak vagyunk, ő legfőképpen kamera előtt dolgozna tech csatornán. Így van. Egyértelműen a tech csatornán. Hát igazság szerint úgy gondoltuk, hogy így a tech csatorna mindenes embere lenne. Így ez van. A munkakör. Így van. Így... Nagyon fontos, a tech csatornának nem ő lenne az arca, és nem arról szólna, hogy a VR Tech-en most már ő lenne az arca. Nem, ez mindenképp egy plusz, srácok. Tehát úgy gondoljatok rá, hogy itt plusz dolgokat tudunk nektek, plusz műsorokat csinálni. Így van, tehát ne olyan dolgokra gondoljatok, hogy ezek az emberek helyettünk csinálnak meg valamit, hanem még minden más csinálnak még pluszba. Pontosan. Azon kívül, amiket mi nem tudunk már megcsinálni. Igen. Mert hogy nincs rá már idő. Úgyhogy gyakorlatilag így fog kinézni ez az egész, és ezzel kapcsolatban úgy gondoltuk, hogy ki közül válasszuk ki azt, hogy akik szeretnének velünk dolgozni, ha nem közületek. Ez a legjobb, igen. Úgyhogy gyakorlatilag ez egy ilyen, hogy is mondjam, fura álláshirdetés most. Ez a leghülyebb álláshirdetés ebből. De ez van, az állással kapcsolatban, mert tényleg az, minden információt megtaláltok a leírásban, egy Google formot kell kitölteni, gyakorlatilag ez a nulladik szint. Így van, ez amit valószínűleg tartok, hogy mondjuk 50 ezer emberből kettő fog tudni kitölteni. Nem igaz, több fog. Igen. Több fog. Igen.
Na mindegy, úgyhogy ott mindent megtaláltuk, hogy, hogy miket kellene majd csinálnatok valószínűleg, milyen feladatok lesznek, és tényleg úgy, úgy gondoljatok erre, hogy aki ezt így elvállalja, természetesen a kamera előtt lesz, de mindenben fogunk neki segíteni, és ott leszünk, és nem hagyjuk magára ezt a dolgot. Tehát, hogy monitorozzuk. Így van, de minden esetre tehát ez, ez a dolog nekünk még egy picit képlékeny, viszont nagyon kíváncsiak vagyunk arra, hogy milyen jelentkezőkre számíthatunk, és hogy, hogy hogy sikerül majd ezt nektek is feldolgozni, mint információ és mint lehetőség, hogy ki fog vele élni, vagy ki nem. Aztán látjuk, nagyon fontos, igen. Nagyon fontos, amit Jani is mondott nekem is sokszor, és igaza van, ha nem találunk alkalmas ember, akkor nem lesz. Igen, ez nagyon ha nincs, nincs. Az sajnálatos lenne, veszedom, fogunk, de, de ha nem találunk olyat, akkor nem. Így van. Így van, ez eléggé, nagyon fontos. Hogy is mondjam, hát most egy kicsit szigorúak leszünk. Ez egy, ez egy nagyon fontos dolog. Hát igen, ez egy elég fontos dolog, és nagyon szokatlan nekünk. Másik hasznos információ még ezzel kapcsolatban, ami szerintem nagyon fontos, amit értenetek kell, alapvetően is elkerülhetetlen, hogy a bővülés után ne bővüljünk tovább. Persze. Csak úgy gondoltuk, hogy lehet, hogy most lenne az alkalom arra, hogy meglépjük egyszerre ezt a dolgot, igen. Mert egy kicsit gördülékenyebben menne ez az egész dolog. Pontosan. Számunkra ez nagyon új, fogalmunk sincs, hogy hogy kell ezt csinálni. Nem tudjuk, de, de, de izgalmas lesz. Egy dolgot elfelejtettem mondani. A kérdésben van egy rész, ahol gyakorlatilag egy elkészített videót kell megosztani velünk. Uh-huh. Ez fontos. Tehát, hogy ez egy olyan munka, úgy gondoltuk Pistivel, hogy, hogy szeretnénk mindenképpen hallani titeket, mivel hogy ez fontos dolog, meg látni is, hogy hogy, hogy néztek ki. Úgyhogy tényleg el kéne készíteni egy videót, ami gyakorlatilag egy tetszőleges videó, akár egy bemutatkozó videó is lehet, hogy kik vagytok. Inkább léci az, ne ilyen faszos. Igen, tehát hogy nem ilyen faszos videót használj. Szóval nyugodtan készítsetek egy videót arról, hogy milyenek vagytok, vagy hogy mivel foglalkoztok, vagy akár küldhettek ilyen referenciát is, hogyha esetleg van ilyen mini tech review-tok, vagy ilyesmi, nyugodtan, bármit, szívesen megnézzünk, csak az legyen a ti munkátok, ez a lényeg. Nagyon fontos, ha faszos vagy, más off cím vagy, érdekes videót osztatok meg velünk, ami nem a témával kapcsolatos, azt meg fogjuk osztani. Ez jó, igen, Twitteren. Szóval nagyon izgalmas az egész téma, soha büdös életünkben nem csináltunk ilyet Pistivel, úgyhogy így belevágtunk ebbe, mert hát hogy is mondjam, most dupla, double the action. Most mit mondjak erre? Ez double the action. Más nem nagyon lehet mondani rá. Srácok, ugyanúgy csináljuk tovább, mi nem vonatkozunk, higgyétek el egy percig se. Még mindig van mit csinálni, és a tech szoba még mindig üres. Szóval, szóval rettentő sok segítségre, időre, munkára, energiára, mindenre lesz szükségünk most az év hátra lévő részében, de reméljük, hogy sikerül hosszú távon megalapozni azt, ami végül egy olyan dologba vezet, amit lehet, hogy már hamarabb meg kellett volna csináljunk, hogy kurva jól működjön. De nem tudtunk, mert nem volt hely. Meg az ember tapasztalatból tanul, és el kell baszni. El. Jó legyen. Ez pontosan így van. Úgyhogy nagyon izgulunk, srácok, gondolom ti is, akit érdekel ez a dolog, úgyhogy hát várjuk a jelentkezéseket. Így van, és nagyon fontos, Jani azért hívta munkának, mert képzeljétek el, hogy ez nem ingyen van. Ja nem, persze, ez egy rendes állás. Így van. Srácok, ez egy fullos. Így van. És természetesen akárkit választunk, az ugyanúgy milliárdos utazó blogger lesz. Tehát... Ja, hát hogyne, hogyne. Tehát igen, igen. Az így ilyen bénging hülyeségekkel ne fárasztatok. Fontos információ, hogy aki kíváncsi arra, hogy pontosan mit csinálunk, és pontosan miből áll a csatorna, ha jelentkezni akar állásra, ha nem, vagy arra kíváncsi, hogy mire fogjuk használni az erőforrásainkat, vagy mit fog csinálni a harmadik ember, blablabla. Végre sikerült összeraknunk a tutorial videót a csatornához, ahol arról beszélünk, hogy mi mit csinálunk. Igen. Egyébként, így összesen. Erre már szükség volt. Akkor azt a videót mindenképpen nézzétek meg, minden link meg lószár benne lesz a leírásban. Ott van. Meg ott is, meg itt. Ott van. Ott, itt is van. Itt nincs. Honnan tudod, hogy hol az itt? Nem mutattam semmire. Ja, jó, ott van. Aha. Na jó, nézzétek meg. Kommentben mondjátok el, hogy megint mekkora álszentgecik vagyunk, és lájkoljátok vagy diszlájkoljátok a videót, ahogyan szeretnétek igazából. Igen. Ennek pontosan ugyanannyi eredménye lesz, mint eddig. Igen, és kösz, hogy rákattintotok, és köszi ennek a 10 embernek, aki eddig megnézte a videót. Az elejétől. Így van. Mert igazából akkor nem kell sokáig válogasson. Nem, ez tök jó lesz. Így egyszerű lesz. Köszönöm, hogy megnéztétek, srácok. Hát legközelebb akkor találkozunk majd. Hát Twitch-en biztos. Így van. Szevasztok. Szevasztok.